Ez az akarat az emberi élet kormánykereke, amelynek irányítása mellett az atomok, mint életenergia direkt alkotó vagy akaratunk irányítása nélkül indirekt, vagyis a pusztítás, zárójelbe halál, útján alkotó munkát végeznek az emberi életnek egy vagy több inkarnáción keresztül való fölépítésében. Nem tartozik ennek a könyvnek a keretébe az akaratra való tanítás, amire elhivatva sem érezzük magunkat. Ide vonatkozólag, tehát röviden a misztikus tanok nyomán csupán annyit, hogy ha a lelkemen az önzés, a csüggedés, a félelem, elégedetlenség érzetét engedem elhatalmasodni, akkor a testem is beteges lesz, elgyöngül és idő előtt elöregszem. Ellenkező esetben, ha az egész gondolat és érzésvilágomat önzetlen életörömre, egészségre, alkotó munkára, szeretetre összpontosítanám, akkor véremnek és szervezetemnek sejtjei önmagukban megújulnának, és így az egészség, erő, ifjúság sohasem hagyna el. Következésképp, jelenleg az ember nem természetes halállal múlik el, hanem maga idézi elő halálát oktalan életberendezésével. Ennek az elvnek teljes diadala állítólag a vízöntő fejlődési ciklus befejeztével, tehát néhány ezer év múlva következik el. Miként tehát akaratunkkal irányíthatjuk majd az optimizmusunkba zárt, kötött, teremtő és éltető atomenergiák munkálkodását, azonképpen ezzel a fegyelmezett és kiképzett akarattal uralkodhatunk a makrokozmosz szabad életenergiáit adó, és ugyanazon nemű, csak más rezgési számú atomok, más szóval természeti erők által képezett természeti törvények fölött is, és beteljesedik a szellem uralma az anyag fölött. Idézve, megnyittatott annak, aki kopogtatott, s lett néked a te akaratod szerint, mert a benned kifejlesztett spirituális törvények ereje egyetemleges és mindenható. Eddig a lábjegyzet. Most pedig az ábrán látható precessziós mozgásról. Az ábra magyarázata egyenlő az észak-déli földtengelyre merőleges sík, a Kosnál 0 fok, Krisztus után 150-ben. Egyenlítő 1. A 30 fokra visszafelé haladt észak 1, dél 1 földtengelyre merőleges sík, a halak 0 fokánál, vagy a 30. fok vízöntőnél, ugye egymás után következnek ezek a házak, jelek, 1950-ben. A földi egyenlítő síkján átfektetett lap az égi egyenlítő is. A földi egyenlítő tengelyének észak és déli meghosszabbítása az égi egyenlítőnek is a tengelye. Az ekliptika síkjára merőleges az ekliptika tengelye. Az egyenlítő síkjára merőleges a földi, zárójel égi egyenlítő tengelye. Képzeljük már most az ekliptika síkjára merőleges tengelyt az ekliptikával szilárdan összekötve. Ugyanígy képzeljük az egyenlítő tengelyét is az egyenlítő síkjával szilárdan összekötve. Minthogy pedig a két sík nem esik össze, a két tengely sem esik össze, hanem egymásra 23 fok, 27 perc, 18 szögmásodperces szöget képez. Ha már most az egyenlítő tengelyét az ekliptika tengelye körül forgatjuk, akkor a forgó tengellyel együtt az egyenlítő síkja is fordul, ugyanilyen forgást végez a közös metszőpont is, vagyis a tavaszpont. Napi egyenlőségi pont, a Kos 0 fok is. Más szóval az egyenlítő síkja is elfordul, és ezzel elfordul az egyenlítő és az ekliptikus síkjának metszőpontja is.
Ezzel az elfordulással a két napéjjel egyenlőségi pont is Kos nulla, mérleg nulla, tavaszi és őszi napforduló, a nyíl irányában, tehát a zodiákusok sorrendjével ellenkező irányba elmozog. Ezen forgás közben a két tengely alkotta szög, kisebb hullámzó mozgásoktól eltekintve mindig ugyanaz, vagyis 23 fok, 27 perc, 18 másodperc. Ennek a forgásnak a tartama egy világév során 25.200 év, más szóval a tavaszpont 25.200 év alatt tesz egy teljes körforgást, vagyis 360 fokot az égen. Az eltolódott tavaszpont, Kos nulla fok, hatásának magyarázata. Az ekliptika és az egyenlítő metszési pontjának, a tavaszpontnak esszenciális, vagyis változatlan is állandó jellegű értékű jelentőségét, tehát a Kos nulla átszínezi a precesszió folytán a nulla fok halakhoz visszafelé tolódott tavaszpontnak, az ekliptika egyenlítő újabb metszési pontja, a halak kozmikus hierarchiával összefüggő akcidentális, vagyis 30 fokos szög zodiákusonként más-más a jelentősége. Más szóval a tavaszpont esszenciálisan mindig Kos hatást tüntet föl. Ez a tavaszpont 2100 évekként a precesszió folytán más-más zodiákus jelbe kerülvén, az ábrán jelenleg 0 fok halaknál, vagy 30 fok vízöntőnél, az állandó Kos hatáshoz hozzájárul még a 2100 évenként esedékes más-más zodiákus sziderikus, helyesebben szférikus hatása. Ennek a két komponensnek, a tavaszpont hatás plusz a precessziós zodiákus szférikus hatása eredője a precessziós zodiákus szerint esedékes illető 2100 éves világhónap ciklusának különleges kultúrkorszaka. Ekként következik 1950-ben a vízöntő kultúrkorszaka. Szintén van egy lábjegyzet. A csillagok mozgása által keletkezett aberráció az úgynevezett évi, napi, zárójel, paralaxis másként a koordináta rendszerek térbeli helyzetét, de szintén csak csekély mértékben befolyásoló és a precesszióval kapcsolatos, a hold által előidézett nutáció magyarázata ennek a könyvnek keretén kívül esik, mert ezek asztrológiai számításainkat a legkevésbé sem befolyásolják. Második fejezet. Negyedik rész. A történelem előtti asszír, babilon, káldeusi kor asztrológián alapuló vallásos, misztikus világszemlélete. A beavatottak, az adeptusok asztrológiája. Krisztus előtt több ezer évvel Elő-Ázsiában, a Perzsa-öböltől a földközi, vagy közép-tengeri, a sumérok és az akkádok utódai, az asszír-babilonok éltek. A sumérok nagy műveltsége a sumír nyelven keresztül ékírásban hagyott nyomokat. Ennek a történelem előtti népnek kétségtelenül magas kultúrájáról keveset tudunk. Oppert, a híres orientalista, éppen úgy, mint Leormand, a sumírokban a turáni faj elődeit látják, akik először használták az ékírást, az akkádokban viszont az ősszemita elődöket. Más, szintén külföldi tudósok az akkád és sumír kifejezést a turáni nyelv két szójárásának tekintik. Ez a szumír, turáni nép, Krisztus előtt mintegy 5000 évvel északról vándorolt be a Tigris és az Eufrátesz vidékére, Mezopotámiába.
Nyelvük a szumér és az akkád nyelv eltérő volt az asszír, szémita, babiloni utódaik nyelvétől. A sumerok kultúráját megörökítő és főleg az újabb ásatások nyomán előkerült ékírásos kőlapok nyújtják az első, mondható történelmi adatokat az állati öv csillagképeinek, jeleinek, állati képekben történt átéléseihez. Természetesen úgy az állati öv csillagképeinek elnevezése, mint a 7 bolygó neve is más-más volt a szumeroknál, mint később a babilonoknál. Ezeknél a történelem előtti kultúrnépeknél fejlődik ki, és pedig a zodiákus állati jeleiből levezetett, és a későbbi kultúrkorszakok által továbbfejlesztett számrendszer és betűrendszer is. Több nyoma maradt az asszír-babiloni birodalom kultúrájának. Babilon történet kezdetét egy ékírásos táblázat 1000 Krisztus előtt 3750 körüli évekre teszi, amikor Naram-Sin király uralkodott Akkádiában. Ennek a magas színvonalú 6000 éves kultúrának későbbi letéteményese a szomszéd Egyiptom népe volt, mely piramisaiban, szfinxeiben szimbolizálta, foglalta képletes szövegbe a sok évezredes klasszikus kultúra hagyományait, magas színvonalú tudását, művészetét. Az egyiptomiak Babilon vidékéről vándoroltak a Nílus völgyébe, Egyiptomba, ennél fogva kultúrájuk és csillagászati ismeretek is babiloni eredetűek. Dogmája, hogy az istenség a nagyvilág. Ez az istenség az anyagban sűrítve, az anyagi síkon nem más, mint a világ mindenség. Azt tartották, hogy a természet minden törvényszerűsége, és ebből folyó minden tudás az emberiség számára szánt isteni kinyilatkoztatás. Szerintük is az isteni eredetű törvények alapján a nagy mindenség a sejtatomjától a legnagyobb égitestig egyazon rendszer alapján épül föl, mert ezek magának az isteni elgondolásnak megnyilvánulási formái az anyagi síkon. Ez az alapvető tétele a babiloni vallásnak, mint a csillagrendszeren felépült, mondhatnunk, asztrális hitnek. És lévén az ember is ennek az anyagá sűrített isteni gondolatnak a terméke, a földi megnyilvánulási formája, ennek az ősrégi társadalomnak nem csupán hite volt ez a vallás, hanem tudása, tudománya, sőt, átélése is. Nem kényszer, nem háború terelte őt ehhez a vallási meggyőződéshez, hanem ez a történelem előtti ember még jóformán tudatos tényezője volt az anyagban manifestálódó isteni elgondolásnak. És mint ilyen, mása az egésznek, részese az istenség földre szállott öntudatának. És itt, ebben a vallási átélésben, ebben a misztikus meglátásban, az égi hieroglifák leolvasásának képességében rejlik az asztrológia sok ezer éves fennmaradásának a titka. Az isteni égi gondviselésnek volt ez eszköz a kezében az emberiség fejlődése, nevelése szempontjából. Hogy pedig ez így van, bizonyítja nem csak ennek ősvallási jellege, hanem ami ebből következik, az a körülmény, hogy ezzel az isteni vagy királyi tudománnyal, ahogy akkor mondták, abban az időben, mint legszentebb misztériummal kizárólag az úgynevezett beavatottak vagy adeptusok, tehát a papok, egyben mint bírák, orvosok és a nép bölcsei foglalkozhattak. Az asztrológián alapuló vallási felfogásnak alaptétele, hogy az istenség az anyagi síkon anyagi eszközökkel, vagyis az égi testek, így a bolygók útján hat az égi testeken, így a Földön is élő anyagi lényekre. Ezeknek a csillagoknak, bolygóknak, pályáikon való haladása a kifejezője az isteni elgondolásnak, az isteni akaratnak. Más szóval az égi testek mozgása, hatóereje a sumér-asszír-babilon világszemlélet szerint az isteni akaratnak a naprendszerek keretében való megnyilvánulási formája.
Ezt a világszemléletet magukévá tették később az egyiptomiak nyomán a görögök és a latinok is. És ennek megfelelően az asztrológiát is továbbfejlesztették. Ebből az asztrológiai világszemléletből alakult ki később az asztronómia. Ha tárgyunk keretébe tartoznék, hálás dolog lenne erről az őskultúráról a részletesebb beszámolás, amely kultúra a tudományokban, zárójelben matematika, csillagászat, földrajz, állat, növény, ásványtan, természettudományok, zárójel bezár, a művészetekben vésnöki munkák, szobrászat, ornamentika, festészet és a gyakorlati élet berendezéseiben előtte járt a találmányaikra büszke történelmi kornak. Akádiai nyelven lírában megénekelt imát a szent tűzhöz fényhez örökít meg egy ékírásos kőlap. Ez a 6000 éves bölcsője az emberiség kultúrájának, melyről a Szentírás is többször tesz említést, az 50-60 esztendő óta folyó ásatások nyomán került napvilágra. Az ékírásos kőtáblák titkainak néhány évtizedes kibetűzése, megfejtése óta pedig az emberiség csodás szellemi gazdagsággal gyarapodott. Világosak már a próféta szavai. Íme Asszúr, mint cédrusfa a Libanon hegyén, és árnyékában lakik igen sok nemzet gyülekezete. Ezékiel 31.3. Ilyen ékírásos táblán van a ritmusokba szedve az asszír hőseposz a vízüzemről. Ilyen ékírásos táblán van ritmusokba szedve az asszír hőseposz a vízözönről. 3000 soros, 12 táblára írt, 12 ének. Csodálatos igazolása a bibliai vízözönnek, amely a jelenlegi világévnek kiindulási idejére, a rák korszak kezdetére, 30 fokára, tehető, mint teremtési aktus. Második Szargon, Krisztus előtt 722-től 705-ig, és Asszurbanipál, Krisztus előtt 669-től 626-ig, a rómaiaknál Szardanapál néven, a királyok könyvtárának ékírásos, égetett és így elpusztíthatatlan agyag és alabástrom táblái, prizmái és hengerei kerültek elő sok ezer éves sírjukból. Jogi határozatok, adásvételi szerződések, asztrológiai följegyzések, horoszkóp kifejtések és a királyoknak birodalmi évkönyvekben megörökített hőstettei vannak felsorolva a könyvtár 20-30 ezer tábláján. Ezekből tudjuk, hogy pompával és ízléssel készült jelesebb építményeket is kifejlett csillagászati ismereteik felhasználásával emelték. Ha elgondoljuk, hogy főleg az utóbbi évtizedekben 1000 számra előkerült ékírásos táblák kibetűzése, megfejtése évtizedekig is eltarthat, akkor világos lesz előttünk, hogy ezekből az 5-6 ezer éves történelem előtti időkből miként válik történelmi idő, amely az Ó és Új Szövetség számtalan és ez ideig kétségbe vont kijelentéseit úgymond okmányilag igazolja, például a vízözön. Különösen érdekes Schmidt által a Brit Múzeumba szállított ékírásos szöveggyűjtemény, ugyanott Hormuzdrasszam ékírásos táblái. Csillagászati megfigyelésekre szolgált az alabástrom és bazalt szobrokkal díszített, égetett téglából és mészkőből egy kedvező hónapban és szerencsét ígérő napon épített királyi palota megfelelő része. Ilyen a meggyilkolt Szargon király palotájának 54 méter hosszú és 31 méter széles, ezüsttel, arannyal, drágakövekkel, bronzzal, zománcozott téglákkal és cédrusfával díszített temploma, szomszédságában egy 40 négyzetméter alapterületen és ugyanilyen magasságban épült obszervatórium. Lábjegyzet. Ennek részletesebb leírása Layard, angol orientalista archeológus földerítése nyomán került.
Kaluán Ferenc doktor által fordított Asszíria és Babilóniai című munkában olvasható 72-től 75. oldalon. Érdekes az asztrológia jelentősége az ég és a föld 7 körének templomában, a lépcsőzetek 7-es számának és a 7 féle színezésnek egyezése az akkori ismeretes 7 bolygóval. Az Uránuszt 1781-ben, a Neptunt 1846-ban fedezték fel. Már ebben a korban a hold változataival egyező 7-es szám volt az alapja napok, hetek, hónapok és évek beosztásának, amely beosztás az előző kor új beosztása a kéz ujjai után helyébe lépett. A 7 napos bolygóhetek, az egyes napok elnevezése a bolygók után, amelyek azokat uralják, a 7 fémnek, az azok fölött uralkodó bolygók alásorolása, a szivárványnak 7 színére, a 7 bolygó színéről történt következtetés. Ezeknek a kornak az asztrológiai szemléletét tükrözi vissza. Ez a történelem előtti korban élt nép oly komoly tényezőnek tekintendő akkor, mikor ott legnagyobbnak tartott asztrológia, asztronómiai tudást a tudomány nívójára emelte, amely tudás magában foglalta az orvosi tudományt, kémiát, geográfiát, meteorológiát, alkímiát, misztikát és magas mágiát. Szárgon király palotája mellé épített csillagvizsgáló mintájára minden nagyobb város temploma mellett állottak ugyanilyen lépcsőzetesen felépített gúlakolosszusok, lépcsőpiramisok, és a királyi asztrológusoknak kötelességük volt, hogy 14 naponként értesítsék a királyt észleleteikről. Ilyen észleletek, valamint az Iszter, Idina, Arbela, Asszurbanipál főcsillagászainak hivatalos tudósításai leolvashatók a Brit Múzeumnak napfényre került égírásos tábláiról. Évszázadok óta gyűjtött asztrológiai megfigyelésekből már első Szargon király, Krisztus előtt 709, állítatott össze Agadéban egy 72 könyvre terjedő hatalmas csillagászati munkát, amely Bél megfigyelései címen volt ismeretes, és Berossus azt görögre is lefordította. A Brit Múzeumban vannak égírásos kőlapok, ennek a munkának a ninivei könyvtár számára készült példányaiból. A munka egyik fejezete a nap és a hold együttállását, ennek jelentőségét tárgyalja. Egy másik fejezet a koronás és a farkas csillagokról szólt. Harmadik fejezet a Vénusz jelentőségéről, negyedik a sarkcsillagról, azután az üstökösökről ír, és ezeknek a szerepéről az élet különböző viszonylataiban. A babiloni asztrológusok élükön Naburimannu főcsillagásszal, Krisztus előtt 430 körül, és Kidinu vagy Kidenász Krisztus előtt 314-ben készítették a mai naptári beosztást. Ők már délkölökkel és szélességi fokokkal dolgoztak. A napállásából a nappalidőt pontosan kiszámították. 233 holdforgást 19 napévre számítottak. A hold napi középmozgását 13 fok, 10 perc, 30 ívmásodpercre becsülték, teljesen a mai számításnak megfelelőleg. Az akkádok már 5-6 ezer évvel ezelőtt az állati öv jeleivel dolgoztak. Boll, Sternglaube und Sternrodung című munkájában 11 csillagképet nevez meg, ebből a korból a 12-et, a mérleget a Skorpió ollója képezte. Csak ezután vált később külön csillagjeggyé. A 11 jelneve Ea, Sin, Adar, Ningisida, Istar, Shamash, Marduk, Nergal, Papsukul, Sín és Asszur. A 12 napévet 12 hónapra, 365 napra,
A napot 12 kettős órára osztották. A csillagokat gömbrajzokkal, csillagképekbe csoportosították. Az egyenlítőt 240 fokra, a nappályát, az ekliptikát, a mennybolt igáját 360 fokra osztották. A bolygók változatai, mozgási ideje ismeretesek voltak előttük. Ezek alapján már ők is napi bolygóállásokat feltüntető efemeridákat, számítási táblázatok, alapján végezték az asztrológiai számításokat. Ilyen ékírásos efemerida számítások Krisztus előtt az 5.-6. századból kerültek felszínre, később a babilóniak, és efemerida számtáblázatok alapján határozták meg a bolygók felkelésének és lenyugvásának az idejét. Ennek megfelelő helyzetét, szinódikus keringésük időtartamát évekkel előre kiszámították. Csodálatos, hogy ez percre vág a mai asztronómiai számítások eredményével. A gömb háromszögtant ismerték. Az események bekövetkezésének pontos idejét meghatározó úgynevezett szekunder direkció kulcsát aként állapították meg, hogy minden babiloni nap után egy évet számítottak, ugyanúgy, mint ma. És így a napot kis évnek, a nagy év tükörképének nevezték. Ézsaiás prófétas szerint a babiloni írástudók, asztronómusok a csillagok járásából és az ég havonta történő változataiból számítják ki, ami veled történni fog. A Babilon asztrológia további részleteiből számol be Ernst F. Weidner 1914-ben Leipzigben kiadott munkájában. Hasonló értékes munkálatokban feldolgozott és az ásatásokra támaszkodó, immár történelmi adataink vannak arra, hogy a babilonok, sőt elődeik is ismerték már a Krisztus előtt 4-5 ezer évvel az ekliptikát. Pontos méréseket végeztek a bolygók állásáról, ezeknek a helyzetéről, az ekliptika csillagképeihez viszonyítva is mindezekről pontos csillagtérképeket is készítettek. Ismerjük számos csillagnak és bolygóknak az akkád és babilóni elnevezését, az állatok csillagképeinek neveit, a nap és a hold fogyatkozás pontos kiszámításának babilóni módszerét. Ide vonatkozólag egy egykorú asztrológiai hivatalos tudósítás így szól. A királynak, uramnak, szolgád Abil Isztár, stb. Múlt hó 27-én vettük föl a holdállását. Múlt hó 28, 29 és 30-án várt napfogyatkozás véget észleleteket rendeztünk. A nap azonban nem lépett az árnyékba. E hó elején és az egész Tammuz hónapon át a hold nappal a Merkúriusz fölött volt látható. Az 5 nap folyamán, amely alatt a hold neve anno 1-től 5-ig fogyófélben volt az égi pásztor csillaggyűrűzetében. Az eső miatt nem lehetett a szarvait tisztán kivenni. Az említett 5 napi időszak alatt a hold tisztán látható, Denebola csillag alatt látszott. Forgását a Denebola csillag körül vette. Azzal való együttállása nem következett be, azonban a Merkúriusszal való együttállását semmi sem akadályozta. 7. Kambüszész idejéből egy kőtábla 2 holdfogyatkozás idejének kiszámítását tartalmazza. Mind a 2 bevált. Az egyik a Duzu hónap 14-én, a másik Tebet hónap 14-én következett be a számítás alapján. Egy másik tábla a Jupiternek, Vénusznak, Marsnak és a Szaturnusnak bizonyos állócsillagokhoz való helyzetét számadásokkal kifejezve tünteti fel. Az asszír-babilóni ásatások vezettek bennünket annak a felismerésére,
hogy a későbbi korban Hipparchosz és Ptolemaeus a babiloni asztrológiai ismereteik alapján jutottak közismert, értékes megállapításaikhoz. A görög bölcs Thalész Babilonban végzett tanulmányi alapján írta, Krisztus előtt 585-ben kiszámította a nap- és holdfogyatkozást, ezzel kortársait bámulatba ejtette. Rájövünk tehát arra is, hogy az egész egyiptomi, görög és római, tehát a mai asztrológia, asztronómia is végeredményben szumír akkád babiloni eredetű. A szumíroknál az isteneket megszemélyesítő bolygók nevei a napnak Utu, a hold Uruki, Merkur Ak, Vénusz Sukus, Mars a Nergál, Szaturn a Nidaru, Jupiter Amar Utuki. Az asszír babilonoknál ugyanez. A nap Samas, a hold Szín, a Merkur Nabu, vagy Nebo, a Vénus Istár, vagy Aszárté, a görög Aszter, az ősgermán Osztana, zárójel, Mars a Nergál, Jupiter a Marduk, a Szaturn a Ninib, vagy Adar, más néves, más források szerint a Szaturn a Nergál, a Mars viszont a Ninib. Ugyanígy történt az állócsillagok, csillagképek koronként más-más elnevezése is. Így például a mai Sirius neve a babilonoknál Tisztria volt, Egyiptomban Szótis. A perzsáknál Marsot Adarnak, a Vénuszt Ankitának nevezték. Az egyiptomiak a Vénuszt Ízisznek is nevezték, az egyiptomi istennő után, akit megszemélyesített. Az elnevezést azért többféle, mert másképp mondották a Nílus alsó és másképp a felső folyásánál. Ezek ismertetése után nyilvánvaló, hogy abban a korban, amikor még csupán a 300 éves teleszkópról mit sem tudtak, az egyiptomi, görög, római, sőt a mai asztronómiának és asztrológiának is alapját képező ismereteiket nem csupán a mai értelemben vett tudomány alapján szerezték meg, hanem az előző fejlődési ciklus csillagképekben, szimbolikus képekben gondolkodó nemzedékeinek ösztönös átéléseit, meglátásait örökölték és fejlesztették. A kor géniuszának vezetése mellett a most már csupán látens vagy tudatalatti állapotukból tudatfeletti ismeretekké. Ezeknek az ismereteknek konklúziója pedig, hogy a világegyetem minden egységén, az égben és a földön történő események, így az ember élete is, az asztrológiai, asztrális szemléletük szerint a születés idején fennálló bolygósugárzások hatása alatt folyik le. Meg kell végül állapítanunk, hogy ennek a kornak is megvoltak mindazonáltal a pontos mérő és megfigyelő eszközei. Ilyeneket a Berlini Állami Múzeum egyiptomi osztályán is őriztek az utóbbi idők ásatásai eredményeképpen. Egy Merkhet mutató irányzó eszköz a következő föliratot tartalmazza. Ismerem a nap, a hold, a csillagok járását és mindegyiknek a helyzetét is. Készült a Hor nevű horoszkópusz számára. Egy másik irányzó eszköz felirata. Szolgál az ünnepek kezdetének és az emberi sorsnak a megjelölésére. Készült Hor nevű horoszkópusz számára. Mennyire pontos mérő és megfigyelő eszközeik lehettek, ha például a Merkur szinódikus keringési idejét a másodpercre meg tudták állapítani. 115 nap, 21 óra, 3 perc, 50,9 másodperc. Ez az időtartam az új kor asztronómiai számításaitól csekély 16 perccel és 3 évmásodperccel tér el. Első Bezordnak az irodalom részben ismertetett munkáját, így mondja Weidner is az idézett munkában, Die Messkunst der Babylonier war
der Messgrund der hellenistischen Griechen der alexandrischen Period Duracus überlegen. Elnézést, nem tudok németül. Lábjegyzet tartozik hozzá. Egyiptomban is a templom mellett épült a csillagvizsgáló tornya, és az asztrológiát a magas mágiával együtt itt is kizárólag a papirend gyakorolta. A papirend Egyiptomban fel volt osztva főpapokra, profétákra, strollistákra, továbbá hiegrammatákra vagy bölcsekre, kik közé az asztrológusokat, a horoszkópkészítőket, a naptárkészítőket és a jelfejtőket sorolták. Végül az alsó papságra ilyenek voltak a pasztoforok, a tarihenták vagy balzsamozók. A papi hierarchia legfőbb foka egyesítette uralma alatt a papi, a bírói és a politikai hatalmat, és nagyon sokszor a fáraókkal szemben is érvényesítették ezt. Ruházatok legalul bíborvörös, e fölött aranycsillagokkal díszített égszínkék talár volt. A nyakon egy kis fénypajzsot az igazság hieroglifájával hordtak. Felső ruházatuk 72 kis csengővel volt díszítve. Mindenesetre jellemző, hogy már az alsóbb fokozaton tantárgy volt az asztrológia, horoszkópia, fizika, teozófia és matematika is. Eddig hát a második rész.